lám, nézzenek csak oda! Úgy tűnik, helyettünk is megöltétek. Istenem, Istenem, Istenem! Szedd össze magad, Tori, és töned dog nélkül az úr nevét a szádra! Ennek még nincs vége! Mi a... Hát, ja, bocsi derű, de attól tartok a tetteitek egy emberi lény halálát okozták. Sajnán nem térhettek vissza, ja, nem. Hogyan? Hát, bocs, ez, ja, nem. Tehetünk bármit is. Hát, nem. nem. Ó, nem. Tehát nem is mi voltunk, hanem... Na mindegy, bocsiskodszok, de ez a szabály, ja, pá!